március 15-i eseményeket nyilvánosan sem oktatási intézményben, sem a művelődési körökben, tehát kultúrot művelődési otthonban, vagy könyvtárak rendezvényein nem szabadott szóban hozni sem. Azért csak mondjuk a tanárként azért csak az óra egyik sarkába elrejtettük, félig nyíltan, félig, de hát legalábbis alkossanak fogalmat a gyerekek arról, hogy a történelemkönyv mellett még mi a valós történelmi igazság ebben az ügyben, és mit jelentett számunkra. De mondom, szervezett és nyilvános formában nem lehetett emlegetni. Tehát akkor semmilyen kapcsolódó rendezvény nem volt egészen a... Nyíltan nem volt 90 előtt, tudomásom szerint. Egyedül az egyházaknál, mondom, március 15-én délután ilyen hálaadó szentmiséket és istentiszteleteket szerveztek, ahol lehetett lelkileg is egy kicsit beljebb kerülni a történelmi igazság berkeibe. És miután meg volt a fordulat, meg volt a forradalom, akkor mikor volt az első szabad március 15? Az rögtön, mihelyt 1990. március 15-ét írták, akkor a napján megszerveztük. 90-es változáskor választottak meg engem is a középiskola igazgatójává, és akkor az iskola és kulturális egylet már működő félben, vagy szervezendőben, újra szervezendőben volt. És akkor közösen, természetesen a községi polgármesteri hivatal, a iskola, kultúrotthon közösen. Művelődés. Mondom, az egylet is akkor szerveződött újra, és jelen volt már néhai Ambrus Lajos kollégám is az egylet elnöke kévé vált, és mi azokat az első pillanattól nagy büszkén és boldogan felvonulásokkal és ünnepi műsorral. Azóta minden évben megszervezték. És milyen volt a programja ennek az első, a 90-es március 15-nek? Voltak beszédek, vagy versek? Igen, beszédek is voltak. Kórus, nagyon jó. Igen. Iskolai? Igen. Iskolai is volt persze, és községi kórusunk is volt. Hát mondjuk a községi kórus már akkor nem lépett fel a március 15-én, de az iskolai kórus igen, zenekar, Gézának a zenekara volt, Citera együttes, meg fúvós zenekar, és hát ünnepi beszédek hangzottak el, az egylet, az iskola és a polgármesteri hivatal részéről. A nemzeti dalt azt mindig minden évben, minden alkalommal, már az elsőn is egy kijelölt felnőtt Kovács Jóska erdész úr szokta. Igen, először az volt, hogy a lányok szavalták. A lányok, igen. Csilla vagy Lia Pervátról szavalták. A lányunk is szavalgattas, utána más. Elégedetlen, hát ez nem. Ez már más. És hogyan történt a szervezése ezeknek? A kultúrigazgató vagy az önkormányzat tanárokkal közösen? Hogyan szervezték meg az eseményeket akkor? Hát többnyire az ilyen jellegű eseményeket a művelődési egylet, iskola és a kultúrotthon közösen. Mindenki a saját reszortjába. A diákokat felkészítettük székely ruhába, egy-egy szavalattal, énekkel. A tánc kevésbé volt ezeken az alkalmakon, de ilyen legalábbis külsőben, ünnepiben
öltöztettük a résztvevőket. Ahogy vége lett az istentiszteletnek, akkor mindkét templomból úgy közösen együtt jöttek az ünnepére az emberek. Igen, Nagyon mise sokan és voltak. Isten tisztelet volt, és akkor úgy a tiszteletesen és a plébánosról az élen a falu népe is jött már az első alkalommal, és azóta is. Talán még kezdetben nyilván nagyobb volt a lelkesedés, nagyobb tömegek voltak, mint most. Hát az első az biztos, hogy megmozgatta a Meg. helyieket, és mindenki részt akart. De sokáig, most is a felnőttek is. Már a templomból mindenki megy oda. És már akkor, amikor az elsőt szervezték 90-ben, már akkor a régi központban, az Ott a emlékműnél, Bencédi szobornál. tudnának a Bencéli szoborról mesélni? Arról sokan nem tudják, hogy mióta van, vagy ki készítette. Hát azt Bencédi Sándor, ugye az európai rangú szobrászművész, valamikor az 1940-es, 50-es évekig itt kántortanító volt a faluban, unitárius kántortanító. És szobrászkodott akkor, és felkérték a község, felkérte egy háborús emlékműnek a első-második világháború emlékművét megörökíteni szobor formájában. És elkészült a szobor, én nem láttam az eredeti változatát, apósom, aki nagy korondíj volt és nagy híve az ilyennek, kovácsmester volt, és még Bencédi Sanyi bácsinak a kiszolgáló legénye volt, ő éleszte a szerszámait, és jó barátságban voltak a művész úrral. És ő mesélte, biztos mások is tudják, hogy az úgy készült az első változat, hogy hát itt nincs szobor kép pillanatnyilag, de egy női és egy férfi alakot ábrázol kétfelől. A férfi a fegyverrel jelenik meg harci pozícióban, az asszony pedig, a feleség a kisgyermekkel a karján védi a gyermeket. De utána nem tetszett meg valakiknek, nem a helyhatóságnak. És a férfi kezébe a fegyvert kivették, és kalapácsot tettek. Egy kalapácsot fog a kezébe mai napig is. Aztán valaki le is törte, csak a nyéllel maradt a hős, de aztán visszaépítettük. És a gyermek helyett az édesanyja egy búzakévét szorít a karjába, és az a változata van meg pillanatnyilag is. Azt hiszem, hogy 1947-ben, ha jól emlékszem, akkor készült a szobor. És akkor ilyen felsőbb kérésre vagy utasításra Bencédi Sándor művész úrnak át kellett alakítani? Át kellett alakítani, ha pénzt akart kapni érte, de a nagy munka már benne volt, de kénytelen volt átalakítani, már nem akarta a falut annélkül hagyni. Hát így azért a békés mindennapokat ábrázolja így, ugye, a munkát dicséri. Bencédi Sándortól van emlékünk is, mert engem gyerekkoromban lerajzolt. Rajzolt is. Rajzolt is, de az olyan nagyon, azok a rajzai. Egy ceruza rajz. Ceruza rajz. Édesapám dolgozott valamit neki, és soha nem szokott elvenni érte semmi ellenszolgáltatást. És A lányát és a barátait rajzoltatta el, aztán a barátoknak még a negatív tulajdonságait szerette kiemeltetni vele, amire hajlamos volt Bencédi, hogy
mint sovány embert még olyanabbá tenni, mint amilyenek vagyunk. Nagyon jó pofa dolgokat. Volt itt kiállítása is Árcsó vásárkó, amikor kultúrigazgató volt, Igen. hát Szobrai. Akkor is volt, és utána volt az iskolai évforduló, Ja, igen. a 300 éves évforduló.